öröm volt itt lenni veletek ezen a héten. I wish we could have brought all of our people. Bárcsak elhozhattuk volna az egész gyülekezetünket. I would love our church in Grosseto to be like the churches in Hungary. Szeretném, hogyha mi grossetói gyülekezetünk is ilyen lenne, mint ez a I'm learning from my brothers. Tanulok itt az én testvéreimtől. It's been a tremendous blessing. Óriási áldás volt. My heart has been ministered to this evening through the testimony and the music. És ma este már ez nagy szolgálat volt az én szívem felé, mind a bizonságtétel, mind az énekszám. But let's open up to Genesis 37. De 37. részénél a Mózes első könyvének nyissuk ki a Bibliánkat. Probably my favorite story in the Bible. Ez egy kedvenc bibliai történetem. You've already heard me say that 2 or 3 times this week. Ezt már legalább 2 vagy 3-szor hallottátok tőlem ezen a héten. But how can you open up the Bible and not feel that way about every passage? De hogy lehetne kinyitni a Bibliát és nem így érezni minden egyes igerészről? But the story of Joseph truly is a touching story. József története mindenképpen olyan történet, ami megérik. The most wonderful thing about this story is that it's true. A legcsodálatosabb ebben a történetben az, hogy igaz. It touches my heart because these are things that actually happen to a person. Megérinti a szívemet azért, mert ezek olyan dolgok, amik a valóságban megtörténtek egy létező személlyel. And though the life of Joseph concerns things several thousand years ago, Habár József élete olyan eseményekből áll meg, több ezer évvel ezelőtt történtek, the Bible is more current than tomorrow morning's newspaper. a Biblia mégis napra készebb, mint a holnap reggeli újság. There is not another writing on the face of the earth that is more relevant than the Bible. Nincs még egy olyan íromány a föld színén, ami relevánsabb, vagyis az életünkhez jobban vonatkozó, mint a Biblia. And there's certainly not anything written 2 or 3,000 years before Christ that we can even relate to today. De nincs semmi, ami íródott volna 2-3 ezer évvel időszámításunk előtt, Krisztus előtt, ami egyáltalán szerepet játszana az életünkben. But in the Bible we realize that man really hasn't changed. De a Bibliából felismerhetjük, hogy az ember alapvetően nem változott. And praise God, God hasn't changed. És hála Istennek, hogy Isten sem változott. Now Genesis 37 tells us that Joseph had a special relationship with his father. Az első Mózes 37. részéből tudjuk, hogy Józsefet különleges kapcsolat fűzte édesapjához. Now as a result of this relationship, his brothers hated him. Ennek a kapcsolatnak a következtében az ő bátyjai gyűlölték őt. He had 11 other brothers, but his 10 older brothers hated him. Tehát 11 fivére volt összesen, de a 10 bátyja gyűlölte őt. Now verse 5 says that Joseph dreamed a dream. Az 5. versben látjuk, hogy álmot álmodik József. And he told it his brethren, and they hated him yet the more. És elbeszéli az ő bátyjainak, és azok annál inkább gyűlölik vala őt. They hated him because of his relationship with their father. Gyűlölték az apjával való kapcsolata miatt. And then they hated him for the dream that he had had. És gyűlölték az álma miatt, amit látott. Now look at verse 7. It tells us what this dream was. 7. versből kiderül az álom tartalma. Joseph says, "For behold, we were binding sheaves in the field, and lo, my sheaf arose, and also stood upright. Behold, your sheaf stood round about, and made obeisance to my sheaf." 7. vers, imé kévéket kötünk vala a mezőben, és imé az én kévém felkele és feláll, a ti kévérétek pedig körülállnak, és az én kévém előtt meghajolnak. And his brethren said to him, "Shalt thou indeed reign over us?" És mondanak néki az ő bátyja, vagy király akarsz lenni felettünk? And it says they hated him yet the more for his dreams and for his words. Annál inkább gyűlölik vala őt álmáért és beszédéért. And then he dreamed again, and it was a similar dream. Megint álmot látott, hasonlót. And now, God gave Joseph this dream. Isten adta Józsefnek ezt az álmot. We're not talking about a dream that Joseph dreamed up himself. Nem olyan álomról van szó, amit József maga talált ki. Now, the story of Joseph tells us that God used Joseph's life to fulfill the dream that God had given him. Tehát innen tudjuk, hogy Isten felhasználta József életét arra, hogy valóra váltsa azt az álmot, amit ő maga adott Józsefnek. So Joseph's brothers hated him. Tehát József fivérei gyűlölték őt.
And verse 18 tells us that they conspired against him. És a 18. versből kiderült, hogy összebeszéltek ellene. Go ahead and read verse 18. A 18, mikor távolról meglátták, minek előtte közel ért volna hozzájuk, összebeszélének, hogy megölik. Then verse 20 says, Come now therefore and let us slay him and cast him into some pit, and we will say some evil beast had devoured him, and we shall see what will become of his dreams. 20. vers, most hát gyertek, öljük meg őt, és vessük őt valamelyik kútba, és azt mondjuk, hogy fenevedette meg, és meglátjuk, mi lesz az ő álmaiból. So they despised him and his dream. Tehát megvetették őt, álmos domináns. Then verse 24 says that they threw him into a pit. 24. vers, bedobták egy kútba. Now Reuben, one of his older brethren, had convinced them not to kill him. Tehát ez egy üres kút volt, egy gödör, de Rúben, az ő legidősebb bátyja, meggyőzte a többieket, hogy azért ne öljék meg. But then verse 26, Judah says, What profit is it if we slay our brethren and conceal his blood? 26, és mondta Júda az ő atya fiainak, mi haszna, ha megöljük a mi atyánk fiát, és eltitkoljuk az ő vérét. So he gets the great idea to sell Joseph. Tehát innen jön a nagyszerűnek tűnő ötlet, hogy adják el Józsefet. He says, Come, let us sell him to the Ishmaelites, and let not our hand be upon him, for he is our brother and our flesh. Gyertek, adjuk el őt az ismáelitáknak, így a 27. vers, és ne tegyük rá kezünket, mert atyánk fia vérünkből való ő. So his brothers were content to get rid of him and get some money in exchange. És megelégedtek ezzel a többi fivérek, hogy megszabadulnak Józseftől, és még egy kis anyagi hasznot is hajt ezzel. Imagine when Joseph is on his way to see his brethren. Képzeljétek el, amikor József oda tart az ő bátyjai felé. The story goes that their father had sent Joseph to check on them. A történet úgy kezdődik, hogy az apjuk elküldte Józsefet, hogy nézzen a körmükre a bátyjainak. And they see him coming from far away. És már messziről látják, hogy közeledik. And he's searching for them for their good. És azért keresi őket, hogy a javukra tegyen. And when they see him, they decide to catch him and throw him in an empty well. És amikor meglátják, akkor szövetkeznek, hogy megfogják őt és bedobják egy üres, kiszáradt kútba. Imagine the terror that goes through Joseph's mind as he hits the bottom of that well. Képzeljétek el azt a rettegést, ami átfuthatott József elméjén, amikor zuhant abban a kútban. Imagine the feelings in Joseph's heart when he realizes his brothers not only hate him, but want to kill him. És földet ér, gondoljuk el, hogy mit gondolhatott József, amikor rájött arra, hogy az ő testvérei gyűlölik őt. Imagine the terror in Joseph's heart when he sees the exchange of money between his brothers and these Ishmaelites. Képzeljük el a rettegés József szívében, amikor látja, hogy pénzeznek a testvérei az ismaelitákkal. And how he began his journey toward Egypt and his family was behind him. Majd amikor megkezdi az utazást Egyiptom felé, a családja pedig mögötte maradt. Imagine the sadness in Joseph's heart when he thought about his father. Képzeljétek el a szomorúságot József szívében, mikor eszébe jutott az apja. As he was on his way to Egypt, he could think about that night or the following days his father would be expecting him. És eszébe jutott, hogy Egyiptom felé tartott, hogy az apja aznap este vagy másnap számít az ő visszajövetelére. Imagine the grief in his own heart as he thought of the tears his father would be shedding. Képzeljük el a szomorúságot a szívében, amit eszébe jutottak atyának majdani könnyei. Can you imagine losing a child? El tudjátok képzelni, milyen elveszíteni egy gyermeket? Now, we've never had to go through that. Nekünk nem kellett ezen keresztül menni. Unfortunately, I know that many people have. De sajnos tudom, hogy sokan ezt átélték. Someone here may have experienced És that. lehet, hogy az itt lévők közül valaki ezt megtapasztalta. When my daughter Ariana was 11 months old, Mikor 11 hónapos volt a kisebbik lányom, we were in Chicago. Chicagóban voltunk, And one morning we woke up, we were at the soul winning conference. és ott voltunk egy lélekmentő konferencián, And we woke up on a Saturday morning. és szombat reggel, mikor felébredtünk, And I picked up my 11-month-old daughter. és fölvettem a 11 hónapos kislányomat, And after about a minute, I realized that her face was blue. és egy perc után észrevettem, hogy elkékült az arca. And it seemed like she wasn't breathing. És úgy tűnt, hogy nem lélegzik. We ran out of the house and we headed toward the hospital. És kiszaladtunk a házból, tartottunk a kórház felé, That was not too far away. ami nem volt túl messze. On the way to the hospital, I don't know what happened. A kórház felé nem is tudom, mi történt,
But somehow Ariana started breathing De again. valahogy olyan elkezdett újra lélegezni. We didn't know what was going on. Nem tudtuk, hogy mi folyik itt. They did all kinds of tests. Mindenféle vizsgálatot végeztek, They never really found the answer. igazán nem találták meg a választ. For many years after that, I worried about whether my daughter would ever stop breathing. És utána éveken át aggódtam rajta, hogy vajon megint fönnakad-e a lélegzet. I remember those days in our lives, and I felt like the disciples when they were on the Sea of Galilee. Emlékszem ezekre a napokra úgy, mint amikor a tanítványok a Galileai tengeren voltak, And the storm was raging. és dúlt a vihar. And I remember crying out to the Lord, not in anger, És emlékszem, hogy az Úrhoz kiáltottam, nem mérgesen, but I asked the Lord, carest thou not that we perish? hanem azt mondtam az Úrnak, hogy nem törődsz vele, hogy elveszünk. It's scary to be on a stormy sea És sometimes. ijesztő ott lenni a viharos tengeren, amikor I never doubted God's goodness. soha nem vontam kétségbe Isten jóságát. And He was good to let us keep Ariana. És ő jó volt hozzánk, és megtarthattuk Ariánát. By the way, God would have been good either way. De Isten jó lett volna amúgy. So you can imagine the pain in Jacob's heart when he saw Joseph not come home. Képzeljétek el Jákob szívében a fájdalmat, a szomorúságot, mikor látta, hogy József nem jön haza. And his brothers all lied to their father. És a fivérei mind hazudtak az apjuknak. Can you imagine when they saw his coat, or when he saw his coat covered with blood? El tudjátok képzelni, mikor meglátta az ő ruháját véresen? And just the picture in Jacob's mind, imagining his son being torn to pieces. És Jákob már is elképzelte, ahogy a fiát széttépi egy vadállat. It is a truly dramatic story Ez egy igazán drámai történet, and a sad story. és szomorú történet. Now, in Genesis chapter 39, A 39. fejezetben Mózes első könyvében we see the only ray of sunlight in this story for látunk egy kis fénysugarat, egy reménysugarat ebben a történetben. It says, verse 1, And Joseph was brought down to Egypt, and Potiphar, an officer of Pharaoh, captain of the guard, an Egyptian, bought him of the hands of the Ishmaelites. 39.1. József pedig alávitették Egyiptomba, és megveve őt az ismáelitáktól, akik őt oda vitték vala egy egyiptomi ember, Potifár, a faraó főembere, a testőrök főhadnagya. And so here in verse 2 we see the ray of sunlight. És itt a második versben látjuk ezt a reménysugarat. And the Lord was with Joseph. És az Úr Józseffel vala. Now that's a great comfort to my heart when I read that verse. Ez nagy vigasztalás a szívemnek, mikor ezt olvasom. But I wonder if Joseph realized the Lord was with him. De azon tűnődöm, hogy József tudta ezt, hogy az Úr vele van. I'm sure to some degree he did. Biztos vagyok benne bizonyos mértékig, igen. But the Lord never abandoned Joseph despite this terrible trial in his life. Az Úr soha nem hagyta el Józsefet, még a nagy próbatétel közepette sem. It says in verse, Joseph was daily attacked by Potiphar's wife in Potiphar's house. És Józsefet minden nap támadásba vette Potifár felesége, aki ott lakott abban a házban. This chapter tells us that Joseph was a prosperous man. Ebből a fejezetből kiderül, hogy József sikeres volt. Everything he did, God blessed him. Minden, amit tett, azt Isten megáldotta. And so he was given freedom in the home to run the home. Ezért szabadságot kapott, hogy ott a háztartást vezesse Potifárnak. But Potiphar's wicked wife had evil thoughts toward Joseph. De Potifár gonosz felesége, gonosz gondolatokat táplált József iránt. But Joseph was a man of integrity. De József fethetetlen ember volt. And he said that he would not do this great wickedness against Potiphar, and he would not do this great wickedness against God. És azt mondta erre József, hogy nem követheti el ezt a nagy gonoszságot Isten ellen, és nem követheti el ezt a gonoszságot Potifár ellen sem. And so he ran away from her presence. Így elszaladt ettől az asszonytól. Now, Potiphar's wife finally got frustrated. Most Potifár feleségének elege lett ebből. And so she lied about Joseph. Ezért hazudott Józseffel kapcsolatban. And it says Joseph ended up in prison. Végül József börtönben kötött ki. He was falsely accused. Tehát őt igaztalanul megvádolták. Now, it's bad enough to get in trouble when you've done something wrong. És az is rossz, hogyha bajba kerülsz amiatt, amit rosszul tettél. But when your heart is pure and you're falsely accused, De amikor tiszta a szíved és téged igaztalanul megvádolnak, that really hurts. az nagyon fáj. Verse 20, And Joseph's master took him and put him into the prison, a place where the king's prisoners were bound, and he was there in the prison. 20. vers. Vevé azért Józsefet az ő ura, és veti őt a tömlözbe, melyben a király fogjai valának fogva, és ott vala a tömlözben. But again we see
that the Lord was with Joseph, verse 21. 21. vers ismét így kezdődik, de az Úr Józseffel van. And Joseph remained faithful to the Lord despite his tragic situation. És József hűséges maradt az Úrhoz a tragikus helyzet dacára. It says in verse 22, and the keeper of the prison committed to Joseph's hand all the prisoners that were in prison. And whatsoever they did there, he was the doer of it. És a tömlősztartó mindazokat a foglyokat, akik a tömlőzben valának, József kezébe adá úgy, hogy ami ott történik, vala minden ő általa történik. And it said, verse 23, because the Lord was with him, and that which he did, the Lord made it to prosper. És semmi gondja nem vala a tömlősztartónak azokra, amelyek keze alatt valának, mivel hogy az Úr vala Józseffel, és valamit cselekszik vala, az Úr szerencsésé teszi azt. Now, while Joseph is in prison, he's actually taking care of the prisoners. Míg József börtönben van, igazából ő menedzseli a rabokat. And in chapter 40, he notices the baker and the cupbearer, and they're sad. Következő fejezetben látja, hogy a pohárnok és a sütőmester szomorkodnak. Because they had a dream and they couldn't understand it. Mert álmodtak valamit, és nem értik. And it says in verse 8, they said to him, we have dreamed a dream and there is no interpreter of it. And Joseph said to them, does not the interpretation belong to God? Tell me, I pray you. Tell me them, I pray you. Tehát akkor 8. vers, és mondanak neki, álmot látunk, és nincsen, aki megfejtse azt, és mondanék nekik József, a megfejtés nem Isten dolgai. Mondjátok el, kérlek nékem. Now, it really was a tragic dream for one of them and a blessing for the other. Tehát egyikük számára ez az álom tragikus véget jelentett, a másiknak áldás. So he interprets the dream and he says in 3 days the cupbearer was going to be restored. Tehát értelmezi az álmot, és azt mondja, hogy 3 nap múlva a pohárnok visszakerül az áldásába. And in 3 days the baker was going to be executed. És 3 nap múlva a péket kivégzik. So verse 14, Joseph pleads with the cupbearer to remember him when he comes into Pharaoh's house. És a 14. versben József szinte könyörög a pohárnoknak, hogy emlékezzen meg róla, amikor visszamegy a fáraó elé. He says, but think on me. Emlékezzél meg róla. Yet another disappointment comes into the life of Joseph, what we read in verse 23. Újabb csalódás József életében, a 23. versben látható. So these things take place, but it says, yet did not the chief butler remember Joseph, but forget him. És nem emlékezik meg a fő pohárnok Józsefről, hanem elfelejtkezik róla. And the very next verse tells us that 2 more years passed by. Következő versből tudjuk, hogy 2 év eltelt. You can imagine Joseph in the prison. Képzeljétek el Józsefet a börtönben. 3 days pass by. Elmúlik 3 nap. The butler gets restored. Visszatér az állásába a pohárnok. The baker gets executed. Kivégzik a péket. And Joseph gets himself cleaned up. József szépen megmosakodik. And he waits by the door looking for the cupbearer to come and get him out. És ott várja az ajtónyitásban, hogy mikor jön a pohárnak. He said, you need to tell someone in Pharaoh's house that I've been falsely accused. Hiszen mondta neki, mondd meg valakinek a fáraónál, hogy engem hamisan vádoltak meg. And so a few more days go by and he says, well, maybe it'll take some time for this to take place. Még egy pár nap eltelik, azt gondolja, talán az ügyintézésnek az ideje, átfutási ideje eltart. And he waits and he waits and he waits. Csak vár és vár. And 2 years go by. És 2 év eltelik. You can imagine his disappointment, his Képzeljétek sorrow. el a csalódását, a szomorúságát. So finally, 2 years later, in chapter 41, Tehát végül a 41. fejezetben, miután eltelt a 2 év, Pharaoh has a dream. fáraó álmodik. And nobody can interpret his dream. És senki sem tudja értelmezni az ő álmát. Now his dream was that there were 7 fat calves or cows that came out of the river. Azt álmodta először, hogy 7 szép és kövér tehén jött ki a folyóból. And after them came 7 lean cows or skinny cows out of the river. Utána 7 darab sovány, ösztövér tehén jött ki ugyanakkor a folyóból. And the lean cows devoured the fat cows. És a sovány tehenek megették a kövér teheneket. And he could not understand the meaning of this dream. És nem értette az álom jelentését. So the cupbearer remembers Joseph. Szóval a pohárnoknak eszébe jut József. He says, I remember that I was in prison and I had a dream and Joseph interpreted it. Emlékszem, hogy ott voltam a börtönben, én is álmodtam, és József megfejtette.
And so they call up Joseph right away. Szóval egyből hívják Józsefet. And he gets all cleaned up and they put him in front of the Pharaoh. Megint megmosakszik, és odaáll majd a fáraó elé. And he gives God the glory. És Istennek adja a dicsőséget. It says in verse 16 of chapter 41, and Joseph answered Pharaoh, saying, It is not me. God shall give Pharaoh an answer of peace. 41:16, és felele József a fáraónak mondván, nem én, Isten jelenti meg, ami a fáraónak javára van. So Joseph hears the dream and he interprets the dream to Pharaoh. Tehát József meghallgatja az álmot, és megmagyarázza a fáraónak. And so Pharaoh is amazed at the wisdom of Joseph, and he puts him in charge of providing for the nation of Egypt during these famine years. Tehát a fáraót lenyűgözi József bölcsessége, és rábízza, hogy gondoskodjon Egyiptom földjéről a majdani éhínség ideje alatt. And look at verse 40. 40. vers. Thou shalt be over my house, and according unto thy word shall all my people be ruled. Only in the throne will I be greater than thou. 40. vers. Te légy az én házamon fő gondviselő, és minden népem a te szavadra hallgasson, csak a királyi szék tesz engem nálad nagyobbá. So God gave opportunities to Joseph to minister even in the dungeon and before Pharaoh. Isten lehetőséget adott Józsefnek, hogy szolgáljon a tömlözben és a fáraó előtt. So the prosperous years come. Tehát jönnek a sikeres évek, vagy a bővölködés évei. Joseph is in charge in the land of Egypt. József a kormányzó Egyiptom földjén. He gets married, he has 2 children. Megházasodik, 2 gyermeke születik. He's providing for the storage of all the food. És gondoskodik róla, hogy tárházakba raktározzák az élelmiszert. In preparation for the famine years. Felkészülve az éhínség éveire. But he doesn't forget the grief that he had in his heart. De nem felejti el a szomorúságot, ami volt a Verse szívében. 51, he names his children. 51. versben elnevezi a gyermekeit. Joseph called the name of the firstborn Manasseh, for God said, He had made me forget all my toil and all my father's house. És nevezi József az elsőszülöttnek nevét Manassének, mert úgymond elfelejteti én velem Isten minden én vesződtségemet, és az én atyámnak egész házat. And so he thinks he's not going to be sorry anymore because now he has a son. Azt gondolja, hogy most már nem lesz szomorú, mert van egy fia. But then he has another child and he names him Ephraim, for God had caused me to be fruitful in the land of my affliction. 52. a másodiknak nevét pedig nevezi Efraimnak, mivel úgymond megszaporított engem Isten az én nyomorúságomnak földén. So Egypt is still the land of his affliction. Hát Egyiptom még mindig az ő nyomorúságának földén. So finally the famine years come. Tehát eljönnek végül az éhínség évei. And chapter 42 tells us that Jacob sent his sons to Egypt because he heard that there was corn in Egypt. És a 42. versben látjuk, hogy Jákob elküldi az ő fiait, mert tudja, hogy ott van gabona Egyiptomban. So he sends his brothers and his sons, and they go to Egypt, and they come before Joseph. Tehát elküldi fiait, elmennek Egyiptomba, és József elé állnak. But they do not recognize him as Joseph. De nem ismerik föl, hogy ő József. Now the youngest brother stayed back with Jacob. És a legkisebb fiú pedig ott maradt Jákobbal. And verse 5 says, And the sons of Israel came to buy corn among those that came, for the famine was in the land of Canaan. 42.5. Elmennének tehát Izrael fiai gabonát venni az oda menőkkel együtt, mert éhség alatt van a földön. Now look at verse 6. Joseph probably had forgotten about the dream 15 or 20 years before. 6. vers. József talán elfelejtkezett a ki tudja hány évvel azelőtti álomról. And look at verse 6. And Joseph was the governor over the land, and he it was that sold all the people of the land. And Joseph's brethren came and bowed down themselves before him. Talán 15-20 év is eltelt, és a 6. versben látjuk, József pedig az ország kormányzója vala, és ő árulja vala a gabonát a föld minden népének, eljutálnak azért a József bátyja, és arccal a földre borulának ő előtte. Now, as the story develops, we see that this happens 2 other times. És amint a történet előre halad, látjuk, hogy ez még 2 ízben előfordult, tehát összesen 3. And verse 7 says, And Joseph saw his brethren, and he knew them, but he made himself strange unto them, and spake roughly unto them. And he said unto them, Whence come ye? And they said, From the land of Canaan. 7. Amint meglátá József az ő bátyjait, megismeri őket, de idegennek mutatá magát hozzájuk, és kemény beszédekkel szól nekik, mondná, honnan jöttetek? Azok pedig mondanak, Kanaán földéről jöttünk eleséget venni.
And all of this takes place, and look at what verse 9 says. És mindez, ami után megtörtént, nézzétek, mi a 9. vers mondani valója. Joseph remembered the dreams which he dreamed of them. És megemlékezik József az álmokról, amelyeket azok felől álmodott vala. So, Joseph decides he wants to put his brothers to the test. Hát József eldönti, hogy próbára teszi a testvéreit. He doesn't know what they told his father about him. Ő nem tudja, hogy az apjának mit mondtak ő felőle. So, he puts his brothers to the test. They buy the corn and he sends them back on their way. Próbára teszi őket, megveszik az eleséget, hazafelé indulnak, And he puts their money in their bags. és a pénzüket visszateszi a zsákjaikba. But he tells them that he believes they're spies. De azt mondja nekik, hogy hite szerint ők kémek. So he says, I'm not going to believe you until you bring your other brother that you say you have. És azt mondja, addig nem hiszek nektek, míg a maradék egy testvéreteket, aki nincs itt, el nem hozzátok. That little boy is Benjamin. És ez a kisfiú Benjamin. So he says, I'm going to keep Simeon here in chains until you come back with Benjamin. És azt mondja, hogy Simeont itt tartom megkötözve, amíg vissza nem hozzátok a legkisebb öcséteket. So they get all the way back to the land of Canaan. Tehát visszamennek egész Kánaán földjére, And they open up their bags and their money is there. kinyitják a zsákot, benne a pénz, And they're filled with fear. és félelemmel telnek el. And so they tell Jacob about all of the events that take place. És elmondják Józsefnek mind az eseményeket. And they say, we have to go back with Benjamin to get Simeon. És azt mondják, hogy vissza kell mennünk Benjaminnal együtt, hogy visszanyerjük Simeon. And Jacob says, no way. És azt mondja, olyan nincs. You're not taking Benjamin. Benjamin nem vihetitek el. Joseph is, I've already been deprived of Joseph. Józseftől már megfosztattam. I've already been deprived of Simeon. Simeontól megfosztattam. You're not going to take Benjamin away from me. Benjamin nem vihetitek el. And so time goes by. Telik az idő. And they finish up all the food. Elfogy az étel. And in chapter 43, we see the discussion that they have about going back to Egypt. És a 43. részben látjuk az ő beszélgetésüket arról, hogy visszamenjenek Egyiptomba. And the famine is sore, and finally they are convinced to go back. És olyan nagy az éhínség, hogy végül úgy döntenek, hogy visszamennek. Now, chapter 44, verse 33. 44:33. Hold on a second. Chapter 43, verse 26. Előtt 43:26. Says, and when Joseph came home, they brought him the present which was in their hand into the house, and bowed themselves to him to the earth. Mikor József hazajöve bevivék néki az ajándékot, mely kezükben vala a házba, és leborulálnak előtte a földig. And so, this time, and in this time he sees Benjamin. Ezúttal meglátja Benjamin. Verse 29. A 29. And he versben. lifted up his eyes and saw his brother Benjamin and his mother's son. És felemeli szemeit, és látta Benjamint, az ő atya fiát, az ő anyjának fiát. Verse 30 tells us he kept these emotions inside. He would go weep privately. 30. versben azt mondja, hogy szívében megindultak az érzelmek, és elment valahova, hogy ott sírja. And so they decide this. He sends them on their way, and they put Joseph's cup in Benjamin's bag. És elküldi őket, de József poharát Benjamin zsákjába rakják. And as soon as they get just a few hundred yards away from the palace, És amikor a palotától, mint hogy néhány száz méterre mennek, some servants run and they stop them and they said, "Why have you repaid our master good with evil?" a szolgák megállítják őket, és azt mondja, hogy miért fizettek a mi urunknak rosszal a jó bánásmódért. And they say, "No, we're honest men." Szóval nem, mi becsületesek vagyunk. And so they say, "You can check, and whoever the cup is with, that's the man that will be brought back, that will be found guilty." És akkor azt mondják, hogy akinél megtaláljátok ezt a kelyhet, azt visszavihetitek, mint bűnös. So they open up the bags one at a time, and they find it in Benjamin's Tehát bag. kinyitják a zsákokat egyenként, és Benjamin zsákjából kerül elő. And verse 13 says of chapter 44, "Then they rent their clothes and laid every man his ass and returned to the city." 13, tehát 44-13, azok pedig meghasogatták ruhájukat, és ki megterheli a maga szamarát, és visszatérjenek a városba. And Judah and his brethren came to Joseph's house, for he was yet there. És bemennek Júda és az ő atyafiai József házába, aki még ott vala, és a földre esének előtte. And they fell before him. És földre esének előtte. This is the third time that they bowed before him. Ez a harmadik
alkalom, hogy leborulnak előtte. So the dramatic scene goes back and forth. Tehát váltakozik itt a drámai jelenetek sokasága. And Judah finally pleads with Joseph. És Júda végül könyörögni kezd Józsefnek. And he said, my brothers can't go back without Benjamin. És azt mondja, hogy a testvérek, mi nem mehetünk vissza Benjamin nélkül. Because otherwise, I cannot imagine what would happen to my father. El sem tudom képzelni, mi lesz apámmal. Verse 33 of chapter 44. És most jön a 44:33. Go ahead and read it. Hadd maradjon azért a gyermek helyébe a te szolgád, az én uramnak szolgáljául, a gyermek pedig menjen fel az ő bátyjaival. And so this is Judah, the one who wanted to sell Joseph. Tehát ez Júda, az, aki azt az ötletet felhozta, hogy adják el Józsefet. Read verse 34. 34. vers, mert mi módon mehetnék én fel atyámhoz, ha a gyermek velem nem lenne, anélkül, hogy ne lássam a nyomorúságot, mely atyámat érné. And chapter 45, verse 1 says that Joseph could not refrain himself before all them that stood by him, and he cried.